Ezzel a 200 rózsával eljutottunk a mába, és ha belegondolunk, 25-30 év házasság után sokan arra kényszerülnek, hogy részben föladják az addigi megszerzett értékeiket, és erről írtam én egy verset. Ez egy igazi gyermekvers, de hogyha segítenek, akkor felnőtteké lesz. Hát lévén maga a téma is az. Ez egy mondóka, amelyre nagyon kérem, hogy segítsenek és együtt válaszoljanak. Mindig azt fogom kérdezni, hogy tovább is van, mondjam még? És kérem, hogy együtt vágják rá, mondjad. Jó? Egy próbát teszünk. Tovább is van, mondjam még? Elég jó volt, ennél jobb is lehet. Volt egy kéglink, falán kép. Kéglink még van, mondjam még? Volt villanyunk nem is rég. Kikapcsolták, mondjam még? Fűtöttünk, ha jött a tél. Most ráfáztunk, mondjam még? Gyöngül a kórus, tessék vigyázni. Volt rádiónk, volt tévénk, zaciban van, mondjam még? Volt hűtőnk és mosógép, most teknőnk van, mondjam még? Volt asztalunk, volt 4 szék, egy még megvan, mondjam még? Volt trabantunk, szürkés kék, most gyalogjárunk, mondjam még? Könyvünk is volt, s volt könyvhét. Könyvhét még van, mondjam még? Üdültünk is évenként, most otthon ülünk, mondjam még? Volt kutyánk is, keverék, éhen pusztult, mondjam még? Volt macskánk is tegnap még, elvándorolt, mondjam még? Úgy láttuk, hogy kék az ég, befellegzett, mondjam még? Volt egy kriptánk, üres még, bérbe adtuk, mondjam még? Befejeznem illenék, mondhatnám, de mondjam még? Telhetetlen közönség. Abba hagyom, ez a vég. Köszönöm szépen.